Jó, csapolj, és adjál neki. Ja, Hesser TV, ez itt a Koronita himnusz, figyelj. Várjátok az estét, tudom már, de a Koronita szaratokat unom már. Ez lett nektek a minden, most a görösből lett a új inferno. Számtalan lesz ott a tini geci, tuti a boldog által mindent lesz pideszi. Na ácsél szóra van itt még más, 2000 olasz és rajruhás. Ha rájuk nézel, ők le akarnak szúrni, és azt mondják, hogy meg akarod kúrni a bugocskájukat, a persze biztos, a pinája gombás, túrós, meg piszkos, az egész várost azzal megeteti, hogy a napokon a vízszintet megemelik. Remélem vágtad az üzenetre, felénk a kukás Kati szedi a szövegeket. Hé, nyomunk egy kis gangstát. Elmondtam már 100-szor az, hogy mi lesz, vagy mi van. Keveseiték, de mégis nekem lett igazam, tűncs, de végre őcsi azt, hogy felem, hogy nem valahol van már, mert rajtad van a szemem. Sokan prédikálnak nekem, de nincsen fogalmat, senki se húzza ki a mélyre fogalmat. Azt mondom is úgy, hogy is amit akar, mert én vagyok az erősebb, úgyhogy én. Jól figyelj buzikám, nyisd ki a füledet, semmi se kerüljen el a figyelmetet. Na dakar vagy a kis öreg, és akkor mi a fasz? Nem az a lényeg ki vagy, hanem hogy két szopa. Szóval valaki elad az ütök, én nem az lófasz, te ennyit sem vársz, ha még csak itt tartasz. Soha sem nézze fel a dolgok mögé, hol az igazság, kenyér, tiéd, kiéd, megáll az ész, te melyik mész tovább. De ész nélkül hova jutsz, beverik a pofa.